Ezt most a Már azért azt rendszeresíteni hittem, hogy fogjuk. kiszárad a szemem, geci. Vagy igen, ez rendszeresítve lesz. És a legdurvább az volt, hogy nem azt csinálták, hogy fogták, és a meglévő mintákat, amiket meg lehet találni mindenkinek a webshopjába, azokat szedték le és nyomtatták ki, hanem ők egy új vonalon indultak el, mi Instagram képeket szedtek le, illetve streamből fotóztak ki képeket, mert hogy volt olyan stream, vagy olyan kép, amin ott volt a donate a fele. Meg a szubszámláló. Szóval, Bazzeg, kéne olyan bögrét szerezni. és szóval nem azon röhögtem, tudod, hogy jaj, hát milyen dolog, hogy ellopják itt az influencereknek a bögrét, hanem hogy ilyen teljesen random. Szóval olyan képek voltak, hogy... Azért olyan bögrét tudsz venni, hogy lehet te voltál nagyon nagyobb donate aznap. Igen. Szóval vagy. Például most nem tudom, lehet, hogy vagy a VR-osoké volt a bögre, vagy a Nessai, nem emlékszem, de nekik onnantól, hogy Instagram képük volt, mert ott voltak a lájkok száma a bögrén. Tudod, annyira rosszul volt megcsinálva. És így nem hittem el, és így hihetetlen. Szóval... Hát figyelj.